Jó reggelt, jó napot! A szkíta harcos a tökéletes csend állapotába kerül, amikor kőszoborrá változik. Egy adott személy, aki a szkíta nevet rendszeresen használja, és társítsa magát azzal, hogy a tudását erre kell ösztökélnie magát, hogy ő egy tökéletes harcossá legyen, mert a szkítákat vette mintának. Szerintem ez is egy történelem hamisítás áldozata, ami a magyarsággal kapcsolatos, hogy ezt a vértől dúzódó harci szellemet azt erősíteni kell, mert valamikor beszélő magyar népek közé tartoztak a szkíták is, és azok milyen harcosi bravúrokat tudtak felmutatni. Valószínűleg akár igaz is lehet, ha az Isten által kijelölt útjukat letértek, és nekiálltak harcoskodni, és ez a személy is olyan tökéletes tudásra tett szert már. Valamikor, egy pár éve beszélgettem vele, akkor is kértem, hogy ne tegye ezeket, ha ő táltos, nem ez volna feladata. Most már rájöttem, hogy ezt a sárkánypapok dolgát kellene tenni, az életminőség javító dolgokat kéne foglalkoznia elsősorban, és nem a tudást mutatni, hogy tudja semlegesíteni a szemét azzal, hogy a gondolatját kivetíti, és le tudja téríteni egy álló embert hátrébb tud lökni ebben az energiával, ami a belső chi, belső energia, chi, prána, én mágnes áramnak neveztem el, oszcilloszkóp tudta bizonyítani a jelenlétét emberekben, igazából nem is kell tenni érte semmit, akkor is meg tud jelenítődni az ember életébe, mert olyan személynek az életútjában nem tudtunk találni semmi érdekes dolgot, és egyszerűen benne is ott van ez az energia. Feltételezem, életminőség javító dolgok miatt vagyunk itt, sajátunkat és a másokét, és nem az, hogy most én nála, meg most olvasgatom a dolgait, nem a személyében van gondom, hanem azzal, amit fővállalt és képvisel. A földbolygó az aranykorban újból kopogtat befele, és ott a harcosokra nincs szükség. Az én meglátásom ez, eddig nem tudtam, nem az én feladatköröm az, hogy kikre lesz szükség, és kikre nincs szükség az aranykorban. De attól még elmondhatom nekik, hogy változzanak meg, mert ezzel a mentalitási személyekre nincs szükség. És ne kőszobrok legyenek, mert lehet belőle kőszobor, és a tökéletes csend állapotát meg tudja valósítani ezek a harcosok, amikor kőszoborrá válnak. Valószínű, talán megérti, nem tudom, de vele kapcsolatban is bejött egy kép, amit már elfelejtettem, egy másik személlyel kapcsolatban, az még érdekesebb szituáció. A redőnyem le van engedve, csak így épp, hogy csak lazára, és akkor átjönnek, ilyen lukak vannak rajta, és hogyha olyan a teliholdak vannak, a fénye is bejön rajta, vagy a napnak a fénye napközben, ha bent alszok a szobába, vagy pihenek. Ritkán előfordul, sajnos volt rá, de és most éjszaka kétszer is volt, hogy arra ébredtem fel hajnali órákban, hogy az aranyszínű fény rá a szemembe világít, és nem bírtam aludni, most sem bírok aludni. És most nincs ilyen, de akkor a második fénynél eldöntöttem adott személyt, mert mintázatokat figyelek meg adott bárkinél, és akkor egy adott minta ismétlődik, akkor arra fölfigyelek, és akkor próbálom megfejteni az előző hónapok, éveknek a történéseit az adott személynél, hogy mit raktároz el az ember, hogy miért csinálja ezt, nem tudom. És itt föltűnt az, hogy adott személyeket mindig összegyűjt,
adott témánál, akik elővonják a véres kardot, végig kell szaladni az országba, és akkor gyerünk egymásnak ugrasztani a magyart a magyarra, és akkor gyilkolászunk egymást, és akkor milyen jó szép új világot teremtünk. De a jogrendszer a parazita módban van, azért is hozták létre, itt ilyen megdönteni véres arcokkal nem lehet, mert a jogrendszer ugyanúgy megmaradt. És azok, akik győzedelmeskedtek, ugyanúgy a fogjai maradnak. Nem lehet. Ja, hát az, hogy egy csomó embert legyilkoláztak, milyen jó magyarok lesznek, és nem igazán ez van az életfeladat. Tudom, hogy idegen megszálló hatalmak itt vannak az ország területén. Fegyveresek, nem olyan régóta tudom, ha igaz az információ, az aranyösszegletben nem voltak fegyverek. Hát, hiába mondom azt, hogy menjenek el az emberek, nincs rájuk szükségi fegyveresen, akik itt fegyverrel akarnak, ha akár szellemi fegyverrel, ez a belső energia fegyverével akarnak harcolni, nincs rájuk szükség a hazaterületén. Nem mondhatom ilyet, de itt felvetésként meg lehet említeni. Nem tudom, a folyamatok hogy fognak zajlódni, hogy ez a szellemiség eltűnjön, de valószínűleg el fog tűnni. Mivel már egy néni 10 éve beszámolt róla, hogy 2 feladat van, amit meg kell oldani, az arany és egy gyémánt fénykönyvtárat létre kell hozni, és ezt ki kell terjeszteni az emberiségre, és akkor biztosan megtörténik az aranykor. Hát az arany fénykönyvtárat az sikerült, szabad a sárkány elvileg, és életre kelt, és föl lehet áramoltatni az igazat, és visszafele megkapjuk az információkat, de csak az igaz dolgokra jönnek információk. Hamis, meg álságos dolgokra, vagy akármilyen, arra nem jön információ. Nem tudom, hogy jön-e, de az igaz dolgokra kapunk válaszokat. Azonnal álomban is, meg a napközben is, amíg gondolkozunk, ott bejönnek olyan útmutatás jelű dolgok, akár hozzászólásban, vagy ez az élet produkálja olyan gondolatokat, mintákat adott szituációkra, amikor nézzük, hogy honnan jönnek ezek a gondolatok, megkapjuk a válaszokat. Én legalábbis olyan extrém válaszok jönnek. Emberi elmével nem tudnék olyan nagyon jó dolgokról beszélek, amiket kitalálni se tudom. És a személy, hogy hívják ott, és elgondoltam hajnalban, hogy mondom, ezt törlöm az ismerősök közül, mert zavarat a mintázat, ami állandóan ott áll, ez pontosul is tetejében a sárkányaimat hüllőknek nevezte, meg ezt a médiában forgó negatív jelzőket titulált, és akkor mondtam neki, hogy gondolatban is, hogy törlöm az ismerősök közül. Reggel arra ébredek, hogy gyengeség fogott el, erőtlenség. Elmegyek egy adott helyre, ott megírom a dolgot, hogy nem kötelező nekünk ismerősöknek menni. És ott is megemlítem, hogy alig van erőm. Kinkes erősen bírtam dolgozni délelőtti órákban. És akkor, mikor vége lett a műszaknak, akkor érdekes volt a bal mutatóujjammal, a bal szememnél valamiket csináltam, de nem tudok jönni, hogy miért. És ott megjelent egy szimbólum, ami kivetült a látótérbe is, egy érdekes rombusz alakú, zöld fény volt benne, és átlósan középen ilyen piros fénypontok, de nem piros, nem mondom, hogy narancsárga, de valami élénk, én számomra meghatározhatatlan piros színű valamilyen fénypontok. De hogy ez mit jelent, utána azt vettem észre, hogy visszajött az energia, de azt is észrevettem, hogy ettem homoktövist, vagyókat, visszajött az energia, lehet, hogy az is közrejátszott, de az, hogy én hajnalban kitalálom, hogy adott személyt megszüntettem, és arra ébredek, hogy nincs energia, és akkor jöttem rá vele szembe kapcsolatba is, hogy
adott programozásokban vagyok benne most egy pár napja, érdekes dolgokat látok. Talán sikerül megfejteni a éneklő növényeknek a dolgát, nem mondom, hogy ez csak az én elmémben zajló, metánslátásban zajló eseményeknek a hatása, de ez roppant érdekes programozások, és ott akkor beugrott ennél a személlyel kapcsolatban, hogy hogy kell a fényfürdetéseket végezni, amiket eddig sose csináltam ilyet. Őt is vele kipróbáltam. Hát kellett fél nap, mire ez is, meg akár a vitamin is. Nem tudom megmondani, de hogy az egyik különállóan működött, vagy a másik különállóan, vagy ilyen összhatás ezért, de számomra zavaró volt, hogy gondolok rá, sajnos az Ingát kérdezem, nagyon elszomorító eredményeket kapok, de majd még ellenőrzöm többször. És bejött ez a új technológia, mert eddig, amikor fényfürdetéseket alkalmaztam, a szenvedélybetegeknél egy fél éves időtartamma volt hatása, és akkor utána rendeződött, visszarendeződött, de látésen azért még volt hatása a szenvedélybetegnél, de sok eredménye már nem volt. És ez is elkeserített, hogy ezen is hogy lehetne változtatni, és ennél a személynél bejött a módszer, nem akarom megmondani, hogy miről van szó, mert nem tudhatom, hogy az összes dolgom, amiket alkottam, azokra már milyen módon vannak az a rátelepülve, ilyen meg olyan dolgok, ha rá tudnak települni, majd ott is kell tisztítást végezni. És most vele kapcsolatban is bejött egy szimbólumom. És ez a Szkíta harcosnál is bejött egy szimbólum, és az este sikerült rá leesni, hogy keresem a gyémánt fénykönyvtárat keresem, és azt kéne aktiválni. Hogy ez már nagyon rég bejött, egy jó pár éve bejött ez a szimbólum, és nem tudtam nagyon mit kezdeni vele, bár többféle módon kipróbáltam, de akkor sem jutottam semmire. Használni lehetett, ez végül is egy gömb szimbólum, úgy néz ki, mint egy futballlabda, és egy ilyen ötszögökből áll, és az ötszögeket, ahogy a labdának a fótjai vannak, ott a fény, az erősebb fényszín kontúrja van. Ez ilyen gömbforma. És most esik le, hogy a sámán festők, a Sós-Jóskának, a bácsinak meghalt már, a fényhang képei, azok fehér kockák, és a kontúrja sokkal erősebb, és belül áttetsző, ez is ugyanígy nézett ki, csak ez ötszögű volt, és egy gömbhalmaz, és a belsejében meg apró fehér fénygömbökkel, mint a halnak az ikrája, nagyságrendben mondom, csak ez fehér fények voltak, és ilyen fénygömbök. Rá nem tudtam gyűjtni, hogy mit kell kezdeni vele. És mivel visszamondtam majdnem ezt a feladatot, amiben megbíztak, lehetetlen, személyre szólóan érkezett. Na mindegy. De attól még csinálom a dolgaimat az ilyen titulusok nélkül is, ha úgy érzem, hogy ez a dolgom. És ugrok itt a történetbe ide-oda. Ez a dolgom, és az este beugrott, hogy ez lesz az arany, a gyémánt fénykönyvtár. Lefekvés, akkor szépen aktiváltam, kiterjesztettem minden egyes embernek egy fénygömböt, ezt az ilyen áttetsző, ilyen fehér fénygömböt, nem is áttetsző, már fénygömb, fehér fénygömböt, mind a tejfehér fénygömböt,
mindenkire ez egy fénygömb lett társítva, az egész kozmosz, vagy a világegyetem szinten, iszonyat mennyiségű, megszámolhatatlan volt, meg nem is tudom meghatározni ennek a labdanagyságú. Feltételezem, hogy ez lesz a gyémánt fénykönyvtár, és álomban visszajelzések jöttek, hogy ez a gyémánt fénykönyvtár, és a legérdekesebb az volt, amikor aktiváltam, olyan forróságot éreztem adott csakráknál, nem egy csakránál, több csakránál, hogy ilyen komplexen, nagyon régen, akik kísérleteztek adott dolgokkal velem, akkor éreztem azt ott is, úgy tudtam meg szüntetni ezt hónapig, valaki szórakozott velem, tudom miért szórakozott, mert bevallotta utána, hogy ezzel a technikával bolondítsa magába a férfiakat. És akkor mondtam, rájöttem, hogy lehet védekezni ellene. Sajnos egy szomorú esemény történt a hegyekben, a Himaláján, hogy jött egy rossz idő, hó, akármi, és nagyon sok ember eltűnt, és akkor kitaláltam azt, hogy nekik a csakráikat lehetne küldeni a meleg energiát, hogy életbe tudnak maradni abban a viszonytalanságok között, és akkor azon az éjszaka már kísérletezett velem, nem jött össze neki. A következő éjszaka megint folytatta, akkor kiterjesztettem, akik a sivatagba valami baleset, vagy akármilyen életveszélyes helyzetbe kerülnek, mert ott is vannak hideg, vagy napközben a hideget küldeni nekik, de a sivatagban is van éjszaka hidegek, hogy ott is gondba kerül, ott akkor a meleget küldeni, és amikor a meleg beéri őket valami olyan élethelyzet, akkor meg a hideg energiát küldeni, mert a kundalinének van a hideg és meleg változata is, és a csakráknál is lehet a hideg érzetet is, hiszen küldeni meg a meleg érzetet is. És ezzel hip-hop csodák módjára megszűnt az ő manipuláció. Hónapokon át nem bírtam aludni, mert reggel 2-3 óráig olyan forróságban voltam, hogy zavart. De azt tudom, hogy erővel ilyeneket nem lehet megszüntetni, hanem meg kell találni a hatás ellenhatás. De hát most nem tudom, hogy ez volt, de ez működött. És most nagyon jó nagy forróságot éreztem, úgyhogy az aranykornak meg ételeinek, ahogy az a személy is mondta, 2011 körül, arany és a gyémánt fénykönyvtárat meg kell nyitni, hát az teljesült. Majd abban lévő fénykódok gondolom megoldják az eseményeket, és azért kérem azokat, akik magyarnak vallják magukat, magyarul gondolkoznak, magyar szellemiség, ez megfogalmazhatatlan, nem én fogom meghatározni a paramétereit, ne akarjanak harcolni embertársaik ellen, mert szükség van rájuk. Egyszer már úgyis elszabadult egy fantom protokoll néven jelzett dolgom egy mentális események kapcsán. Azért adtam neki ezt a nevet, mert nem akartam megnevesíteni, hogy mit akar, az olyan jó sikerült, hogy el is felejtettem. De a hatása az volt, hogy adott embereket, akik likvidátorok voltak, meg a parancsnokaik, aki kiadta a parancsot adott személynek, a parancsot kiadó is megsemmisült, kiírták a létezésből, hogy sose létezett, és akinek kiadta a parancsot, az is. És egy hatalmas rettegés fogta el az adott ország vezetőit. És akkor mondták, hogy visszaolvad az orosz birodalom a magyar birodalomban. És akkor az Attila birodalma visszaáll, és az aranykornak szükség van ez a szellemiségre, ami az egész Oroszországban nagyon sok utalást kapok álmokba, hogy nagyon sok magyar él az egész kontinensnek szegletében, hosszában. Mindenfele, minden irányba tele van magyarul beszélő emberekkel, mert álomban szoktam velük, olyan szituációkban vagyok, hogy még magyarul is tudok velük beszélni.
és csodálkozok, hogy olyan helyen vagyok, és magyarul nem tudom, hogy kik szórakoznak velem, nem sikerült megfejteni, de egész nagy távolságokra is el tudtam jutni, ahol magyarul és jó szívvel voltak, akik ellenségesen viselkedtek, de a legtöbb az jó szívvel fogadott, amikor ott államszinten megjelentem. Nem tudom az okát, hogy miért csinálják, hogy ki csináltam, miért. De ez mind egy érdekesség, mondom. De én most már azt tudom mondani, hogy a feladat teljesítve, és kérem az embereket, hogy ne akarjanak harcolni másokkal szemben ezt a harcmodort, mert szerintem egy nagy történelmi hamisítások korát éljük. Már minden hamis. És mindennek egy bizonyos célja van, hogy ezt az majd én megmutatom, én jobban tudom dolgot erősítse. Mert ahogy a magyar népességben is benne van, igen könnyen lehet szoborra változni. Ott is szoborrá tudtak változni az emberek. Van, akiket vissza lehetett hozni, van, akiket nem. És egy tökéletes harcos kőszobor legyen. Sajnálnám, hogyha sokan azok lennének, vagy kiírnák őket a létezésből. Mert minden ember értékes, ha értékes szemléletnek szenteli az életét. Értékesnek tűnhető szemléletnek. De nem kötelező, hogy annak valami eszmei vagy szellemi értéke legyen, hogy valamilyen értéknek, még az érték szó se kell, mert már annak sincs jelentősége, hogy jó életet éljen, és azt ne azáltal akarja elérni, hogy ő meg most erővel mások szembe ezt, meg azt csinál. Elvileg, ha olyan információ jött, hogy ha belépünk abba a tényleges aranykorba, ott gondolatvesztést kap az ember, mert ezek az aberrációk, amik bizonyos dolgok kiváltják, ezek nem maradhatnak fel. Nem tudom, hogy lesz ilyen. Ha éltünk meg ilyet az előző életeinkben is, vannak előző életek, az már múlt homályába vészel. Fogalmam sincs, hogy mi lesz meg, hogy ez valós-e ezek a dolgok, de valamiért megérkeztek, nem sikerült rájönnöm, és amikor visszamondtam majdnem ezt a feladatot, akkor jött egy fehérvény, jött információ, mint amikor a Commodore számítógépbe adatot másoltunk, ilyen fényeként, hirtelen jött már ilyen, és akkor pár nap alatt szépen kibontakozott, hogy miről van szó, hogy a tökéletes csend állapotában akkor van a harcos, amikor szoborrá változik. Hát, ha fölébredt, hogy én nem a személy ellen harcolok, és nincs harcom vele szemben, mert egy jóra való embernek tartom, a fényképe alapján is, hogy kinéz, de inkább a sárkánypapok dolgait kéne csinálnia, mint én tökéletes harcos vagyok, hogy az ellenfélnek az összes lépését tudom. De ez az energiával, amit ő használ, azzal vele szembe is el lehet érni, hogy szoborrá változik egy harc közben, és akkor elérte a tökéletes csend állapotát, és mit bizonyított be vele a világnak? Az, hogy különböző elméleteket gyártanak, hogy miért változott szoborrá, ne erről szóljon az életünk. És hogyha ezt haragnak veszi, mert a személyre szólóan is elküldtem az adott Facebook oldalon ezt a szöveget, haragnak veszi, hát haragudja, nem rám haragszik, hanem saját magára. Úgyhogy hát reménykedek benne, hogy nem 100 évek múlva történnek meg az események, hanem felgyorsulnak, és akinek fegyveresen itt van az országban, és ő neki harcolnia kell a magyarság ellen mindenáron, mert neki adott urai kiadták ezt a parancsot, jobban teszik, hogyha visszamennek az országukba, és abba hagyják ezeket a fegyveresnek tűnő dolgokat. Olyan technológiákat fejlesztettek ki már a villanyáramon keresztül is, nem kell telefon, mert villanyáramon keresztül is tudunk telefonálni,
akár a energetikus izzóban már képi hangfelvételt tudnak rólunk csinálni, úgyhogy minden egyes gondolatunkat tudják, nem kellenek az okostelefonok, meg a műholdát játszok, mert ez csak egy parasztvakítás. Szinte ingyenes lehetne az internet, mert az áramon keresztül lehetne internetezni is, van, ahol így is teszik, vagy telefonálni lehet, akkor lehetne internetezni, meg tudják oldani a frekvencia anomáliákat, hiszem már, hogy meg is oldották, úgyhogy minden a hamisításokról szól, hogy lehet hülyíteni az emberiséget, és jó lenne már maguktól nem fognak megváltozni, erőhatásával nem lehet őket jobb belátásra bírni. Meglássuk az időtlen én világa hozta létre ezt a világegyetemet, szőröstű benne az emberiséget, meg az összes technológiát, hogy rendet tud tenni az elszabadult emberi elme hatásának, aki csak uralkodni akar. Akár még a Biblia idézet, hogy ettek a tudás fájából, hogy akkor vitte az emberiséget romlásba ez a hatalmélység. Akár még igaz is lehet, hogy mert a terültelő asztalkában minden ételt és italt rendelkezésünkre van, akár épületeket is lehet létrehozni, amilyen nem kell fizikai munkát végezni, hanem egyszerűen készen ott van. Meséinkben benne voltak ilyen fantazmagóriák, és megkóstolták azt a termést, amiben nem lehetett volna szabad enni. Az, hogy alma, banán, vagy akárki milyen földrészen, és akkor kiüzettünk a paradicsomból, és most a parazita élősködnek az emberen, és engem ez már mérhetetlenül zavar, és mérhetetlen kínzásokat követnek el az ott aranynai. Iszonyatos dolgokat végeztek adott népek, tengerjáró népek, de akik nem rendelkeztek tengerre, azok is, és elszomorít, hogy az emberiség csak így, ezt az erőt erőlteti, hogy csak így lehet életben lenni, holott nem erről kéne szólni a világnak. Hát meglássuk, hogy sikerül-e, én bízok benne, úgyhogy a Gyémántfénykönyvtár nyitva van, látogatható mindenki, a tagja benne van, ha sikerült a kiterjesztés, bízok benne, hogy igen. Az Aranyfénykönyvtár is nyitva van mindenki számára, vagyis benne van. Akkor az Aranykornak a pacsamamába is álmodtam azzal kapcsolatban, hogy harcolnak, meg akik azt mondják minden is, hogy nem lóna szabad harcolni, az álomban megjelent, sose olvastam már róla ezt a szót, hogy pacsamama, megjelent és tudomásomra hozta, vagy valaki szórakozik, mert akkor egy fantazmagória, amiket itt mondok, nincs lehetősége. Jó, el vagyok benne. Hogy a gyermekek fogják megoldani a kérdéseikkel a harc és a nem harc, mert hiány van az egyik oldalon is, meg a másik oldalon is. Nem sikerült rálátnom, hogy miről van szó, majd az élet megadja a válaszokat. Úgyhogy köszönöm, valószínű ez volt az utolsó ilyen bejelentkezésem, mert nem látom már értelmét az interneten, a Facebookon való munkálkodásomnak. Végére értünk a pofázásnak, a véleménymondásnak, és bizonyos dolgokat csinálnak, vagy áramoltatni az igazat fölfele, de ami mindenki más is áramoltathassa, és akkor kapjuk az instrukciókat, és egy csodálatos világ tárul az ember szem elé, és éli az életét, amit eddig is élt, csak nem pofázik az interneten, hogy megmondja, hogy ez most így lesz, meg úgy lesz. Én nem mondom, hogy ez így lesz, úgy lesz. Másoknak a dolgait tudom kiegészíteni, akik beszámoltak erről, és akkor hallgattam a videóját, nem tudtam vele mit kezdeni. Most tudok mit kezdeni vele. És beszámolok azokról a dolgokról, és kiderül, hogy amit eddig tudtam, a fejlesztések során, hát azt kezdhetem előről.
Mert az csak egy fél éves időtartamról szólt, és most megjöttek az instrukciók, hogy mit kell csinálni, ami végtelenített hosszú időtartam, és ezek a fehér fénygömbök, ami ebben a labda-szerű alakzatban, fehér fény alakzatban benne voltak, ezek is erről adnak bizonságot. Köszönöm, viszontlátásra valahol.